lépésben tanítom a fry screamet. Egyik legnagyobb probléma, hogy az emberek ugrabugrálják ezeket a lépéseket, mert ez ezt mondta, az azt mondta, az amazt mondta, és össze-vissza ugrálnak jobbra-balra. Pedig egyébként a frynak van egy nagyon szép felépítése. Ez a 4 lépés egyébként: hangzás és pozíció, egyenletesség, fry az összes regiszterben, illetve erő és hangerő. Na most ez mit jelent? Tehát a hangzás és pozíció az ez. Tehát nem ez, meg ez, hogy nem. Maga a fry hangzás, illetve a megfelelő pozíció, ami nem a torokból jön, hanem minden föntről. Mi az egyenletesség? Nem pedig az, hogy ugye ebből nem lesz fry, ez nem egyenletes. A fry az összes regiszterben, mint harmadik lépés, ugye az a lényeg, hogy a fry-t azt bele tudod egyébként tenni az összes regiszterben, nem csak vocal fry, nem csak falszett, nem csak fejhang, hanem mellhang regiszterbe is tudod használni, még üveghang regiszterbe is tudod használni. Illetve akkor ott van az erő és hangerő, ugye ami a nagy kérdés mindig a fry-nál. Én azt mondom, hogy ha már azt meg tudod csinálni, hogy a fry-t a falszettbe, illetve a fejhang regiszterébe, ami ugye két különböző dolog, fejhang regiszterébe meg tudod szólaltatni, már az 2 akkora üreget képez, hogy annak van egy olyan hangereje, ami már fülsőketítő egyébként. Minél nagyobb az üreg, annál hangosabb lesz. Ez ugyanolyan, mintha bemész egy üres szobába. Kicsi szoba, kicsi hang. Nagy szoba, nagy hang. Ennyi. Ez már a fejhang. Ez itt van hátul. Falszett. Itt én konkrétan nem adtam hozzá false chordot, és mégis hangos. Hogyha te szövegre szeretnéd használni a fry-t, akkor viszont vagy egy false chorddal kell keverni, vagy pedig van olyan is, hogy szimplán az ének technikával egybe tudod olvasztani a fry-t. Tehát még egyszer. Első lépés hangzás és pozíció, második lépés egyenletesség, harmadik lépés fry az összes regiszterben, negyedik lépés pedig erő és hangerő. Ha ezzel kapcsolatban van kérdés, nyugodtan kommenteljetek, posztoljatok.